Sziasztok! A következő 2 percben felvázolok nektek egy tippet, amiben a véleményem szerint van érték, vagyis value. Kíváncsi vagyok, hogy egyetértetek-e velem, vagy más véleményen vagytok. Nézzük az eheti választottat. Nem jött az első meccsre a tipp, miután 32. perctől emberrendben játszott az azeri csapat, azonban visszavágás lehetőséget nem venném el tőlük. Nem játszott jól a Fejérvár sem a Szunkvait ellen, sem a Kecskemét ellen a hétvégén. Szerintem továbbra is tanulja a Pető Gárda a tavalyi évhez képest az új felállást, illetve a keret egyszerűen gyenge. Érdemes volt megnézni, hogy főleg az azeriek ellen, mikor a legjobbjait elkezdte lehozni Pető, akkor ez egy időben esett a játékuk színvonala is. 2-1 után feltámadt a Szunkvait, és benne volt a pakliban, hogy megszerzik második góljukat, és ezzel egyenlítenek. Az utolsó 30 percben nem látszott már, hogy emberelőnyben vannak a Székesfehérváriak. Az átjött már, hogy a Szunkvait nem egy bivajerős együttes, azonban egy kis szerencsével okozhatnak itt meglepetést. Harcos gárda, és ezt már az első meccsen is megmutatták. Ráadásul, miután az azeri bajnokság nem indult még el, így nekik nem volt tét meccs a hétvégén, míg a Fehérvár nem nagyon tudott pihentetni a szűk keret miatt. Fenti érvek miatt 2 tippel mennék neki ennek a meccsnek. Először is az azerieknek mindenképpen kell a gól a továbbjutás esélyének megőrzéséhez, és szerintem egy találatot legalább fognak szerezni. Ez jött az első meccsen is, és ember hátrányban is veszélyesek voltak, mikor már a Fehérvár visszavett. A másik tippem egy kicsit bátor, mert ide kell, hogy jól kezdődjön a találkozó a Szunkvaitnak. Szerintem, ha megszerzik a vezetést, akkor komoly nyomás fog helyeződni a Fehérvárra, és nem vagyok benne biztos, hogy a nézők mellettük lesznek. Volt erre példa az utóbbi években. Ha pedig jön az azeri győzelem, akkor legalább a hosszabbítás kiharcolja a Szunkvait, ami már 5-ös szorzó felett fizetne. Ha szerinted is jó a tipp, akkor nyomj egy lájkot a videóra, ha pedig nem értesz egyet velem, akkor írd meg kommentben, hogy miért nem. Ezzel tudjuk egymást és a többi hallgatót is segíteni a helyes tippválasztásban. Ne feledjétek el, hogy ez pusztán az én véleményem az aktuális mérkőzésről. A tippnek az írott formátumát pedig belinkeltem nektek a videó leírásába. A következő adásig sok sikert mindenkinek, sziasztok!